Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Jójárt Krisztián, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem John Lukács Intézet tudományos munkatársa. A műsor támogatója a Hold. Meghozzuk a döntést befektetéseiben. Hold.hu. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok, a stúdióban itt van Jójárt Krisztián, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem John Lukács Intézet tudományos munkatársa, a beszélgetést a rádióban felvételről hallják. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok! Második éve tart Oroszország ukrajnai háborúja. Vajon miért mondta legutóbb néhány napja Vladimir Vladimirovics Putyin azt, hogy jobb lett volna hamarabb megtámadni Ukrajnát? Hát, hogy az fontos látni, hogy nyilván ez nem egy kikényszerítetlen lépés volt Oroszország részéről, az, hogy megtámadta Ukrajnát, ugye ukrán oldalon nem volt provokáció, de az orosz vezetés nézőpontjából ugye ez a háború, ez tulajdonképpen, vagy ez a konfliktus, vagy ahogy ők utalnak rá, hibrid háború a nyugattal, ez lényegében 2014 óta folyamatosan zajlott. A Krím óta. A Krím óta, így van, illetve hát ugye orosz nézőpontból nem a Krím óta, hiszen ez orosz nézőpontból egy reakció volt arra, amit ők ugye egy nyugat által előkészített puccsként értékeltek. Tehát orosz nézőpontból ott az Ukrajnáért folytatott harc, az kilépett a politikai küzdelem legitim keretei közül. És ugye orosz értelmezésben erre volt reakció. Krím megszállása, megpróbálták Ukrajnát visszakényszeríteni az orosz érdekszférába, mert tulajdonképpen a 2014-es háború is nem a területekről szólt. Ugye a terület az eszköz volt Oroszország kezében ahhoz, hogy megpróbálja a politikai céljait érvényesíteni, tehát kikényszeríteni egy olyan ukrán az ukrán alkotmánymódosítást, ugye ez később a minszki folyamatban kulminálódott, tehát a minszki megállapodások keretében próbált egy olyan politikai kompromisszumot Oroszország erőszakolni, rá kényszeríteni Ukrajnára, ami lényegében visszaállította volna Ukrajna felett az orosz intézményes ellenőrzést. És ugye ez a háború lépett ki, hogy ment át ugye 2022. február 24-én egy teljes, nagyléptékű háborúvá, és hát orosz nézőpontból azért mondhatta azt, amit mondott Putyin, mert ők úgy látták, hogy az erőviszonyok azok trendszerűen kedvezőtlen irányba változtak. Tehát Ukrajna folyamatosan mélyítette a nyugattal a katonai együttműködését, különböző NATO országokkal, bilaterális kétoldalú alapon, és hát nyilván azzal, hogy vártak az oroszok, kedvezőtlenebb helyzetbe kerültek katonai értelemben, hiszen Ukrajna össze tudta szedni magát. Tehát az ukrán haderő állapota 2014-ben az gyakorlatilag nagyon siralmas volt. Ugye ehhez képest az azt követő 7-8 évben az ukrán haderő azért meg tudta erősíteni magát, nyilván az orosz agresszióra reagálva, és hát nyilván azzal, hogy tovább vártak, ez előnytelenebb volt orosz szempontból. De hangsúlyozom, tehát itt nem egy olyan helyzet állt elő 2022. február 24-én, amikor Oroszország biztonsága volt fenyegetés alatt. Itt ami Oroszországot zavarta, az az, hogy Ukrajna az lényegében egy ideológiai, politikai szempontból is egy alternatívát jelentett orosz nézőpontból. Ugye gyakorlatilag a sorok között ezt maga Putyin is kimondja, amikor azt mondja, hogy itt egy ellen-Oroszországot próbál a nyugat létrehozni Ukrajnában, megpróbálja kvázi az ukránokkal elhitetni, hogy ők egy orosztól függetlenül álló nemzet, és ugye ezt írta le 2021 nyarán már ebben a hosszú történelmi dolgozatában Putyin, hogy nincs is tulajdonképpen olyan, hogy független ukrán nép, és hát elég egyértelművé tette már akkor Putyin, hogy mi az, ami elfogadható, mi az az Ukrajna, amivel együtt tudna élni, létezni Oroszország. És ugye úgy fogalmazott, hogy Ukrajna, hogyha ez egy nyugatos Ukrajna, ami nyugati érdekeket szolgál ki, akkor az eleve nem lehet szuverén, és így, mint ilyen, nem elfogadható Oroszország számára. Oroszország számára az a szuverén Ukrajna, lényegében ugye ezt mondta Putyin, ami Oroszországgal baráti kapcsolatokat ápol. Ebből egyenesen következett az, hogy Ukrajna, mint állam, amennyiben nem kvázi Oroszország vazallusa, az nem is elfogadható. De hogyan tekintett és hogyan tekint Oroszország Ukrajnára, mint egykori szovjet részre, mint nem létező országra, mint ellenséges országra, mert többféle hozzáállás is elképzelhető. Melyik? Most jelen pillanatban egy ellenséges országként tekint, egy nyugati hídfőként tekintett már a háború előtt, mostani háború előtt Ukrajnára, és egy kvázi mesterséges államként. Tehát erről szól, ugye a Tucker Carlson interjú is erről szólt,
amiben Putyin ugye egy ilyen nagyon torz, nagyon nyilván nem objektív történelmi szempontból értelmezi azt, hogy mi volt itt az ukrán meg orosz államorakulatokat megelőzően, tehát egész a kijevi Rusztól indul el, és hát ezt úgy vázolja fel, hogy ez egy orosz állam volt, tehát nyilván nem beszélhetünk ekkor államalakulatokról, ami ugye később elukránosították a lengyelek, lengyel-litván nagyfejedelemség, az osztrák-magyar monarchia próbálta meg, utána a náci Németország próbálta meg megerősíteni az ukrán nemzeti identitást, és mint ilyen, ugye Putyin nézőpontjából ez kvázi egy mesterséges nép, egy mesterséges állam, aminek így módon nincs is joga a létezéshez, de ha már történelmileg így alakult, ugye erről szól a putyini esszé, akkor ezek a játékszabályok. Ilyen játékszabályok mentén létezhet egy független Ukrajna. De az Ukrajna területi integritását biztosító nemzetközi szerződések, amelyeknek Oroszország is része volt, akkor ebben a történetben semmilyen szerepet nem játszanak? Hát láthatóan Putyin ezeken nyugodt szívvel gázolt már ugye 2014-ben is, tehát ha jól emlékszem 5 nemzetközi megállapodásban fogadta el Oroszország, ezek közül egy-néhányat maga Putyin is aláírt, tehát még ugye Jelcin írta ezeknek vagy alá elnöki pozícióban, de maga is Putyin talán 2 ezen megállapodások közül megerősített. Hát láthatóan ennek ekkora súlya volt. Egyébként Putyin ugye egy jogász ember, tehát láthatóan nem különösebben foglalkoztatta a nemzetközi jog. A Krím elfoglalása után, vagy visszafoglalása után, vagy bekebelezése után, nem tudom melyik az orosz hozzáállás, az elfoglalása. A 2 évvel ezelőtt megkezdett háború az egy logikus, következetes, magától értetődő lépés volt, vagy volt benne hirtelen változásból adódó lehetőség Oroszország részére? Mert úgy tűnik, hogy nem nagyon számítottunk rá. Ugye az orosz nézőpont, hogyha megnézzük, hogy hogyan értékelték, ugye itt van egy orosz-szovjet fogalom, ez a szátnyesenyi szél, ez az erőviszonyok fogalma. Ők úgy látták, hogy ugye azt az előbb említettem is, hogy régiós, regionális szinten ezek a tendenciák, ezek Oroszország számára kedvezőtlenül alakultak, hiszen Ukrajnát a nyugat próbálta leválasztani Ukrajnáról. Ugye az ukrán politikai vezetők azok változtak, de ez az Oroszország ellenes hangulat, ahogy Putyin fogalmazott, ez megmaradt, és hát Ukrajna egyre szorosabbra fűzte az együttműködését a nyugattal, tehát ez egy kedvezőtlen tendencia volt. Az erőviszonyok elemzésének globális szintjén viszont Oroszország úgy látta, hogy alapvetően a nemzetközi folyamatok azok az ő előnyére tendálnak, egy nyugati hanyatlás, az Egyesült Államok visszahúzódása, szerepének csökkenése, nagyon beszédes, hogy Nikolaj Patrushev értékelte, ugye a biztonsági tanács titkára, ő Putyin egyik legközelebbi bizalmasa, ahogy nyilatkozott az Izvesztjijának annó az Egyesült Államok afganisztáni kivonulásáról. Ugye úgy fogalmazott, hogy lám hiába volt Afganisztán az Egyesült Államok NATO-n kívüli fő szövetségese, ez nem mentette meg a kabuli kormányt, ahogy az Egyesült Államok kijevi pártfogoltjait se fogja megmenteni hasonló helyzetben. Tehát látták, hogy mi történik Afganisztánban, és azt gondolták, hogy fog ez működni Ukrajnában is? Így, hát azt a téves konklúziót vonták le ebből, hogy a nyugat alapvetően az Egyesült Államok Kínára akar figyelni, látták az európai folyamatokat is, amik lehetőséget kínáltak, ugye németországi választások 2022 tavaszán francia elnökválasztásra készültek, tehát azt gondolták, hogy most van az az időablak, amikor meg lehet lépni ezt, ugye Európa ráutaltsága az orosz földgázra, ugye itt a korábbinál is nagyobb volt a függőség, tehát ezeket a tendenciákat elemezve juthatott az orosz politikai vezetés arra a következtetésre, hogy ez most egy olyan kedvező lehetőség, egy olyan időablak, amikor meg tudják változtatni ezt a számukra kedvezőtlen tendenciát regionális szinten, és nyilván erre kapcsolódott rá az, ahogy maga Putyin értékelte Ukrajnát, maga az orosz politikum, ahogy látta az ukrán politikai vezetést, és hát az, hogy alapvetően értette félre az ukrán társadalmat. Tehát azt gondolták tényleg az oroszok, hogyha bevonulnak Ukrajnában, akkor itt a lakosság jelentős része passzívan fog reagálni, még mondjuk a déli-keleti területeken, ahol magas volt az orosz kisebbségnek az aránya, ott kifejezetten majd virággal és kenyérrel várják őket, és hát ezek az várakozások ezek nem igazolódtak be. Ezt egyébként nyíltan kimondják orosz katonai szakértők is, hogy tényleg erre számítottak. De ez a
2 évvel ezelőtt elindított háború, ez egy elemzéseken, jól lehet időnként téves elemzéseken alapuló hideg számítás eredménye, vagy van mögötte valami ideológia? Szokták mondani, hogy biztos kell Putyin mögött lennie egy modern Grigori Jefimovics Rasputyinnak, egy Alexander Duginnak, vagy valakinek, akinek a fejében egy olyan kép van, amit Vladimir Putyin megpróbál megvalósítani. Más azt mondja, hogy dehogy, Vladimir Putyin mögött nincsen senki, ez ő maga. Én az utóbbira gondolok, nem értékelném túl pláne Dugin szerepét az orosz politikai rendszerben, illetve hogy mennyire van hatással ő Putyin gondolkodására. Ugye ez a Tucker Carlson interjú, a történelmi eszéje Putyinnak azt mutatja, hogy ő maga eléggé fixált volt ugye erre az elég torz történelmi gondolatra, erre a vonalra, amit felfestett, ami a Kijev vírusból gyakorlatilag egyenesen következik az orosz állam, és hogy ebben Ukrajnának gyakorlatilag független államként nincs létjogosultsága. És hát nyilván ez a meglehetősen paranoid orosz percepció, ami itt a nyugattal kapcsolatban, illetve a nyugati hadviseléssel meggyökeredzett az orosz gondolkodásban lényegében az elmúlt 2-3 évtizedben. Ugye ennek az alakítói voltak a posztszovjet térség színes forradalmai a 2000-es években, ugye itt az ukrán hatalomváltás is 2004-ben, de Grúzia 2003-ban, Kirgízia 2005, és hát az arab tavasz esemény sorozata. Ugye ezek orosz értékelésben, az orosz politikai vezetés percepciójában ezek nyugat által kierőszakolt vagy kiprovokált hatalomváltások voltak, és hát ez a percepció azért nagyon erősen meghatározta az orosz viselkedést, és azt gondolom leginkább Ukrajna vonatkozásában. Nincsen abban semmi valóságos félelem, vagy alapos félelem, hogyha létrejön Ukrajnában egy alternatív Oroszország, az Oroszország számára egy tényleges veszélyt jelent? Az információk áramlanak gyakorlatilag, nem lehet hermetikusan lezárni az orosz nyilvánosságot se. Igen, azt gondolom, hogy erről van szó, tehát leginkább ideológiai szempontból jelentett fenyegetést a független Ukrajna léte, pláne egy olyan független Ukrajna, ami nem autokrácia, tehát nem egy belarusz államhoz hasonló modellt követ. Nyilván a Putyin rezsim számára jelentett ez rezsimbiztonsági aggodalmat. Azt gondolom, hogy igen, ez kétségtelenül nagyon sokat nyomott alatba. És hát kifejezetten az, hogy úgy látta a putyini vezetés, hogy a nyugat nem csak megpróbálja leválasztani ezeket az országokat Oroszországról, de megpróbálja az orosz politikai vezetést is megdönteni. Ugye így értékelték a 2011-12-es Balatnaja téri nagy tömegtüntetéseket, ugye az elcsalt oroszországi parlamenti választásokat követően. Ugye az orosz politikai vezetés kifejezetten úgy látta, hogy itt az Egyesült Államok megpróbálja megdönteni a Putyin rendszert. Saját fejükkel gondolkodva tulajdonképpen logikusan gondolkodnak az oroszok, nem? Igen, tulajdonképpen nagyon sok szempontból egyfajta mirror imaging van. Tehát, hogy nézik, azt látják, hogy milyen képességei vannak a nyugatnak, főleg az Egyesült Államoknak, és veszik azt, hogy ők mit kezdenének ezekkel a képességekkel, mit csinálnának ezen képességeknek a birtokában, és nagyon gyakran összekötnek olyan pontokat egymással, amik egyébként logikailag nem feltétlenül, vagy okokozati szempontból nem feltétlenül tartoznak egybe. Azt gondolom, igen, ez egy helyes észrevétel. Villámháborúnak indult 2 évvel ezelőtt, ami néhány nap alatt kudarcot vallott. Most hol tart? Ez most milyen háború Ukrajnában? Hát ugye ez egy elhúzódó, felőrlő jellegű háború formáját ölti most. A villámháborús terv az gyakorlatilag, amit ugye most beszéltünk, azokon a teljesen megalapozatlan Ukrajnával, illetve a nyugattal kapcsolatos percepciókon alapultak. Maga az orosz katonai vezetés valószínű nem gondolta azt egyébként, hogy ez egy sétagalop lesz. Tehát ugye a háborút megelőző hetekben azért prominens orosz katonai szereplők írtak olyan cikkeket, hogy hát Ukrajna azért európai szempontból nagyon-nagyon jelentős katonai képességekkel rendelkezik, egy óriási országról van szó, jelentős gazdasági katonai potenciállal, és Európa legkomolyabb légvédelmi rendszerével. Tehát ugye nyilván a szovjet múltból adódóan a földi telepítésű légvédelmi rendszerek tekintetében Ukrajna egy nagyon komoly tényező volt. Tehát ezt látta az orosz katonai vezetés, hogy ez, hogyha itt tényleg az ukrán fél ellenállást fog tanúsítani, akkor ez egy nagyon véres konfliktus lesz. A politika felülírta? A politika felülírta, a politikának akart valószínű megfelelni az orosz
hírszerzési apparátus, tehát olyan információkat juttattak el Putyin felé, ami megerősítette ezt a percepcióját. Ugye tudjuk azt, hogy az FSB például a támadás előtt januárban talán végzett Ukrajna szerte közvéleménykutatásokat. Ugye ezekből lejött az, amit kívülről is látni lehetett egyébként ukrán közvéleménykutatási adatok alapján, hogy Zelenszky támogatottsága alacsony, 24% körüli volt, az ukránok bizalma az ukrán politikai intézmények iránt rendkívül alacsony, tehát a parlament iránti bizalom talán 8% körül volt. Az egyedüli intézmény, amiben viszont nagyon bíztak az ukránok, az a hadsereg volt, tehát 68% volt az ukrán hadseregnek a bizalmi indexe, de ezeket összekötve, és ugye ezek a percepciók azt erősítették meg a putyini vezetésben, hogy itt, ha csinálnak egy gyors lefejező csapást, likvidálják az ukrán politikai vezetést, elfoglalják azokat a struktúrákat, amik az államigazgatáshoz kellenek, megszállják a kritikus infrastruktúra objektumait, akkor itt érdemi ellenállás nem lesz. Az, hogy ugye 4-5 fő irányból támadnak, ez a vezetés dezorganizációját okozza majd, és az ukrán haderő az egész egyszerűen leteszi a fegyvert, vagy legalábbis jelentős számban fognak átállni az ukrán katonák. Ez lehetett valószínű az orosz percepció. Lehet, hogy teljesen tudománytalan a kérdés, de azért megkérdezem, mi lett volna, ha sikerül az első kommandós akció, és lefejezik az ukrán vezetést? 2 év tapasztalatából mit lehet leszűrni? Az ukrán hadsereg és a társadalom Oroszország ellen fordult volna, vagy beletörődtek volna abba, hogy megint más vezetők jönnek? Hát azt gondolom, hogy nem törődött volna bele az ukrán társadalom, tehát ez azért látszott a déli területeken is, keleti területeken, ahol ugye nyomultak előre az orosz erők, és ott arra számítottak, hogy itt majd mivel van jelentős orosz kisebbség, itt lényegében tényleg majd felszabadítóként fogják fogadni. Ez sehol nem látszódott, hogy így reagált volna az ukrán társadalom erre. Nehéz elképzelni. Tehát a lefejező csapás az működhetett volna, lehet, hogy most egy teljesen más háborút néznénk. Nyilván a nyugat sem látta el Ukrajnát akkor még nehéz technikával, tehát hogyha sikerül ez a lefejező csapás, sikerül szétzilálni az ukrán katonai vezetést, és elszigetelni Ukrajnát, akkor ugye nyilván nem lett volna értelme a nyugati katonai támogatásnak sem, nehéz technika Ukrajnába küldésének, akkor előbb-utóbb nyilván kimerült volna Ukrajna, és nem tudott volna 2 éven keresztül ellenállni. A háborúnak a kezdeti periódusát lényegében elveszítette Oroszország, és ugye a nagy tanulság ebből az nyilván orosz szempontból is, hogyha egy ilyen jelentős katonai gazdasági képességekkel, nyilván humántőkével rendelkező országról van szó, óriási területű országról, mint Ukrajna, akkor ez a háború ez bizony egy elhúzódó konfliktus lesz, hiszen képes helyreállni a háború kezdetén elszenvedett vereségekből a másik fél. Mi mutatja azt meg, hogy ez a 2 év mennyit vett ki emberben, gazdaságban, technikában Ukrajnából, és mennyit vett ki a nála sokkal-sokkal nagyobb Oroszországból? Hát nyilván vannak különböző becslések ugye a veszteségekre vonatkozóan. Azt gondolom, hogy ezek ilyen nagyságrendi becslések. Valójában én nem hiszem, hogy bárki tudja, hogy ténylegesen mekkorák a veszteségek, akár ukránok, akár orosz oldalon. Nyilván látjuk azt, hogy mozgósítani kell ugye több hullámban, akár ukrán, ugye tavaly ősz óta, illetve tavaly előtt ősz óta orosz oldalon is, az nyilván mutatja azt, hogy az a támadó erő, amit Oroszország erre a műveletre rendelt, az lényegében teljes egészében kimerült. De Oroszországban még konkrét mozgósítás, tehát hogy mindenhonnan vinnék az embereket, az a hírek szerint nincs, vagy van? Hát ugye 2022 ősze óta van egy részleges mozgósítás. Itt 300 000 embert hívtak be ennek a részleges mozgósításnak a keretében. Amiről sokan megfeledkeznek, az az, hogy ez a részleges mozgósításról szóló rendelet, ez továbbra is hatályban van. Senki nem tudja, hogy mi volt egyébként az eredeti szám, ami ebben a rendeletben volt, hiszen a rendeletnek a 7. pontja az egész egyszerűen titkos. Nem tudjuk, hogy milyen irányszámok voltak itt. 300 000 ember, ezt ugye Sojgu meg Putyin kommunikálta, hogy ennyit hívtak be, de valójában minden jel szerint ez a részleges mozgósítás ez továbbra is zajlik. Emellett nyilván más módokon is próbálják feltölteni az orosz haderőt. Elítéltek bűnözők kiengedése. Így van, ez egy komoly forrása nyilván annak, hogy pótolják a veszteségeket, és gyakorlatilag elszámolatlan forrása ennek, hiszen senki felé nem kell elszámolni. Ugyanígy egy ilyen forrás az, hogy próbálnak főleg a
szovjet Közép-Ázsiából bevonzani, de ugye 15 000 nepáli szerelt fel például amerikai hírszerzési információk szerint az orosz haderőbe, tehát innen-onnan próbálják kiegészíteni az orosz haderőt, pótolni a veszteségeket. És hát ugye itt is olyan számok repkednek, ha jól emlékszem, talán 480-490 ezer ember az, aki a maga Putyin szerint szerződést írt alá az orosz haderővel, tehát ezek elvileg papíron nem mozgósítottak, hanem önként jelentkeztek és szerződtek az orosz haderőhöz. Nem tulajdonítani különösebb jelentőséget ezeknek a számoknak, de hát ha fele igaz ennek, az is egy nagyon jelentős szám, illetve hát nyilván ez csak technikai kérdés, tehát mozgósíthatnak adott esetben, és rákényszerítik a katonát nyilván, hogy szerződést írjon alá, onnantól papíron az pedig szerződéses, jelentősége nincs a dolognak. De az európai jellegű orosz területekről, a nagyvárosokból is lehet mozgósítani? Hogy néz ez ki Oroszországban, a Moszkvában, Leningrádban, Szentpéterváron össze lehet szedni az embereket? Hát ugye az látszik rendszerűen, hogy az orosz perifériáról gyűjtik be az embereket. Tehát amikor a 300 000-es részleges mozgósítás volt, akkor ugye erről lehetett tudni konkrét számokat. Moszkvából, ha jól emlékszem, talán 12 000 embert hívtak be, Szentpéterváron talán 7 000-et, 12 milliós, meg egy 7 milliós nagy orosz városról beszélünk, tehát láthatóan ugye nem volt arányban az a behívottak aránya ezen nagyvárosoknak a népességével. Dagesztánból, máshonnan viszont ugye érkeztek olyan hírek, hogy komplett faluk néptelenedtek el, vagy legalábbis hogy a férfi lakosság jelentős részét behívták. Tehát igyekszik nyilván az orosz hadvezetés azokról a területekről behívni, amik egyébként is egy nagyon nyomorúságos területei Oroszországnak, távol esnek az európai területekről, nincs akkora társadalmi ellenállás, nem tudják kifejezni ugye a társadalmi elégedetlenségüket, tehát ezekről a területekről pótolják jelentős részben ezeket a veszteségeket, és hát nem szabad arról sem megfeledkezni, hogy ezeken a területeken bizony komoly ösztönzőt jelent az a fizetés, amit most adnak az orosz katonáknak. A zsold, meg hogyha elesett a katona, így akkor van, a családjának juttatott pénz. Ilyen 200 000 rubelt kapnak havonta ezek a katonák, ami rettenetesen sok pénznek számított, ahol a periférián mondjuk 30 000 rubel az átlagjövedelem, és hogyha elesik a fronton, és ugye tudják igazolni a hozzátartozók, hogy ténylegesen meghalt, akkor adott esetben akár 15 millió rubelt is egy összegben kifizetnek, hiszen maga a hadsereg is fizet, maga a régió is fizet valamennyit, maga a Oroszországi Föderáció ad egy ilyen elnöki rendelettel külön juttatást, tehát ennyi pénzt egy életmunkájával nem tudnának megkeresni. Tehát ez bizony azokon a nyomorúságos területeken, ez egy komoly ösztönzőt jelent. Az ukrán veszteségekről vannak megbízhatóbbnak tűnő becslések. Azt lehet látni, hogy a határon átjövő embereket, azokat általában lehet tudni, hogy az mennyi. Ezek a mi számaink, ezek megbízhatóak. A sajátjuk az milyen? Hát azt gondolom, hogy nincs megbízható becslés az ukrán veszteségekre vonatkozóan. Ugye az amerikai hírszerzés által közzétett becslések, illetve amiket még tavaly mondjuk Mark Milley, az akkori vezérkari főnök tett ki becsléseket, ugye itt nagyságrendekről volt szó, tehát hogy ilyen 100 000-es, 200 000-es nagyságrend sebesült, halott együttesen, és ugye ami ebből érzékelhető az, hogy az orosz veszteség az súlyosabb, mint az ukrán oldali, de ezzel együtt ukrán oldalon is nagyon-nagyon jelentős veszteségek vannak. És hát nyilván azt lehet látni, hogy egyre nehezebb most már ukrán oldalon is a mozgósítás, hiszen aki akart már önként elmenni harcolni, annak jelentős része már ott van a fronton és elment harcolni, tehát nyilván most már azokat kell behívni, akik nem kifejezetten szeretnének elmenni a frontra harcolni. Ez egyre nehezebb, nyilván ez egy probléma, illetve ukrán oldalon is nyilván probléma az, hogy a különböző mentességek, ugye a mozgósítás alól, nyilván egyetemi diploma, ugye család, 3 gyermeket, hogyha már egyedül nevelő szülő, tehát ezek miatt rendkívül előregedő az az állomány, aki most a fronton harcol, tehát 40-50-es katonák vannak most a fronton. Nyilván egy modern háborúban is azért kell az, hogy egy katona az fit legyen, és nagyon látszik az, hogy ugye az ukrán politikai vezetés nem nagyon akar hozzányúlni a fiatal generációhoz, behívni őket, hiszen rájuk számítanak Ukrajna újjáépítésében.
de hát azt hiszem, hogy ezt elengedhetetlen meglépni. Erről szólt a vita ugye az ukrán politikai vezetés, katonai vezetés, parlament között, hogy 450-500 ezer embert igenis be kell hívni a haderőbe. A kérdés az, hogy milyen korosztályból ténylegesen mennyit hívjanak be. Tehát nyilván ez egy komoly ellenállás, de hangsúlyozom, nem arról van szó, hogy Ukrajna kifogy az emberből. Egész egyszerűen arról van szó, hogy nyilván most már hozzá kell nyúlni olyan korosztályokhoz is, amihez a politikai vezetés nagyon nem akart. 2 év után milyen hadi céljai lehetnek vajon az Ukrajnában háborúzó feleknek? Miből lehet ezt kihüvelyezni? Azt gondolom, hogy nem nagyon kell kávézacból olvasni, hiszen elég nyíltan kommunikálnak a felek. Orosz oldalon látjuk azt, hogy a háború stratégiai céljai nem változtak. De ezt onnan tudjuk, hogy Vladimir Putyin a tavalyi évvégi nagy telemaratonon, meg sajtótájékoztatón megismételte, hogy a háború az addig tart, amíg el nem érik a kitűzött stratégiai célokat, Ukrajna úgynevezett nácitlanítását, illetve Ukrajna demilitarizálását. Ugye a probléma az orosz nézőpontból, hogy nyilván ezek egy korlátozott háborúhoz kötött célok voltak, amik arra épültek, amit már itt a műsor első felében átbeszéltünk, hogy itt egy lefejező csapást mérnek az ukrán politikai vezetésre, és akkor visszakényszerítik Ukrajnát az orosz érdekszférába. Na most nem sikerült ugye eltávolítani az ukrán politikai vezetést, és láthatóan az ukrán társadalom harcolni akar tovább, tehát kvázi ez a fajta nácitlanítás Putyin megfogalmazásában, ez lényegében az egész ukrán társadalmat magában foglalja. Bocsánat, az miből látszik, hogy az ukrán társadalom harcolni akar? Hát ezt lehet mérni? Az előbb beszélgettünk arról, hogy a fiatal korosztályokat nem nagyon szeretné az ukrán politika behívni. Nyilván 1000 oka lehet, de valószínűleg az is, hogy nem biztos, hogy ők is harcolni akarnak. Hát a legfőbb indikátor azt gondolom az, hogy már 2 éve tart a háború, és Ukrajna nem akarja letenni a fegyvert egyrészt, másrészt pedig nyilván vannak közvéleménykutatások Ukrajnában is. Persze kritikával kell ezekhez viszonyulni, hiszen egy háborúban álló országról van szó, de azért ezekből a közvéleménykutatásokból az jön le, hogy a társadalomnak a túlnyomó többsége, 90% körül támogatja továbbra is a fegyveres ellenállást Oroszországgal szemben. Hát annál is inkább, hiszen ezek a célok, amiket most ugye Putyin is újfent elismételt, tehát Ukrajna demilitarizálása és nácitlanítása, ezek nem jelentenek egyebet vagy mást ukrán nézőpontból, mint azt, hogy ez egy egzisztenciális háború. Tehát ezek nem területhez kötődő célok, nem arról van szó, hogy akkor elviszik még Herszon megye hátralévő részét, vagy Donyeck megye el nem foglalt területeit, hanem lényegében ez a cél ez nem mást jelent, mint hogy amit tudnak, azt visznek Ukrajnából területileg, a maradék Ukrajnából pedig egy bukott államot csinálnak. Tehát ez most az orosz perspektíva, ez az orosz stratégia. Ukránok élet-halál kérdésnek tekintik a háborújukat? Abszolút. A védekező háborújukat az orosz agresszióval szemben? Abszolút. És hát nagyon nehéz másként tekinteni erre, hiszen az orosz célok azok totálisok. Mik az ukrán célok? Az eredeti célban az volt, hogy még a Krímet is vissza kell foglalni. Ezek is megmaradtak? Hát ugye a narratíva szintjén igen. Az, hogy mi a tényleges cél, amit mondjuk az ukrán társadalom elfogadna, ezt nehéz látni, hiszen erre vonatkozóan nem nagyon adnak iránymutatást a közvéleménykutatások sem. Ez egy nagyon dinamikusan változó dolog. Nyilván, hogyha a képességek ezt nem teszik lehetővé, akkor azt gondolom, hogy a február 24-e előtti állapothoz való visszatérés is elfogadható lehet az ukrán társadalom nagy többsége számára, de jelen pillanatban a politikai vezetés, a katonai vezetés és az ukrán társadalom deklarált célja is az, hogy a Krimmel együtt mindent. A politikai meg a katonai célok mindkét félnél egybeesnek? Az orosz oldalon is lehetett konfliktusokat találni, Prigozsin, puccs, az ukrán oldalon is lehetett a politika meg a katonai célok közötti jelentős konfliktusokat találni. Én azt gondolom, hogy ezek egybeesnek orosz oldalon. Én a Prigozsin puccsot sem tekintem annak, hogy itt a politikai célokkal való egyetnemértés provokálta volna ezt ki. Nem is nevezném ezt puccsnak azzal együtt, hogy nyilván ennek a kifutása valóban az volt, hogy akkor Moszkva felé megindult a Wagner, de a Prigozsin nyilatkozataiból ez kifejezetten egy felkelés, egy zendülés volt, tehát ők a Prigozsin
az orosz hadvezetés leváltását akarta elérni. Sojgu védelmi miniszter, Gerasimov vezérkari főnök távozását nem kifejezetten Putyin ellen szervezte ezt. Nyilván rosszul mérte fel az erőviszonyokat, valószínű, hogy voltak támogatói Prigozsinnak ebben a pucskísérletben, és valamiért azt gondolta, hogy ez reális cél lehet, de nem Putyin ellen akart szervezkedni. Tehát ilyen szempontból én nem láttam korábban sem azt, és most sem látom azt, hogy orosz nézőpontból a katonai vezetés az nagyon mást akarna, mint a politikai vezetés. Ha igen, akkor ezt legalábbis nyilván nem teszik, vagy nyilvános formában nem beszélnek erről. Ukrán oldalon sem gondolom azt, hogy itt hogy a nagy stratégiai célok tekintetében nem egyezne a politika és a katonai vezetésnek az elképzelése. Sokkal inkább ezeknek a megvalósíthatóságában lehetett konfliktus, azt gondolom, Zaluzsnyi és Zelenszkij között, és nyilván ennek köszönhető, azt gondolom, jó részt az, hogy leváltotta, és ugye Szirszkijt nevezte ki a helyére. Az, hogy leváltotta, és egy katonatársát, aki jó viszonyt ápolt egykori főnökével nevezte ki helyére, ez az ukrán katonai stratégiában hozhat bármilyen változást? Én nagyon szkeptikus vagyok ezzel kapcsolatban, mert alapvetően itt a képességbeli problémákkal küzd Ukrajna. A nyugati támogatás nyilván a peremfeltétele annak, hogy Ukrajna tovább tudjon harcolni. Nem látom azt, hogy Zaluzsnyi alkalmatlan lett volna erre a pozícióra, tehát hogy Szirszkijt érdemi változást hozhat, sőt, hát most az erőviszonyokat megnézve itt valószínű további területi veszteségeket fog elszenvedni Ukrajna, ahogy az Avgyivka orosz elfoglalása mutatja, tehát nem nagyon lesz ez Szirszkij részéről egy sikerként eladható történet. Nem tudom igazából, nyilván ebben nem látunk bele kívülről, hogy milyen megfontolások lehettek itt. A vezetőváltás tekintetében valószínű az, hogy az ukrán ellentámadást azt hogy kívánta végrehajtani Zaluzsnyi. Volt egy konfliktus az elképzelések tekintetében Szirszkij és Zaluzsnyi között is láthatóan. Egyébként Szirszkij volt korábban Zaluzsnyinak a főnöke, tehát most egy dupla szerepcserét láthatunk, tehát még korábban ugye Szirszkij az, aki idősebb egyébként, talán 8 évvel, mint Zaluzsnyi. Az, hogy Zaluzsnyi tábornok talán először a Guardianben, aztán meg a CNN-ben közölt hitelesnek tűnő elemzést az ukrán katonai helyzetről, ez egy szokványos dolog egy háborúban? Ott azért elég őszintén beszélt a lehetőségekről. Ugye ezt nehéz rekonstruálni, meg hogy mennyire okozott ez utána. Úgy tűnt, hogy ez konfliktust okozott az ukrán politikai vezetés, illetve Zaluzsnyi között, hiszen az ukrán elnöki adminisztráció nagyon hevesen reagált, nem kifejezetten Zaluzsnyinak a katonai helyzet értékelésére, hanem arra, hogy kimondta, hogy ez egy patthelyzet. Ugye ők nyilván kommunikál, az ukrán politikai vezetés kommunikációs szempontból ezt egy szerencsétlen lépésnek tartották. Zaluzsnyinak ez az eszéje, tehát a patthelyzeten túl, ez valójában egy hadtudományi elemzés. Hogyha valaki ismeri, jártas a szovjet-orosz katonai gondolkodásban, és olvas mondjuk orosz katonai szerzőket, hogy miket írnak, és összeveti azzal, amit mondjuk Zaluzsnyi írt, a fogalomkészlet minden egy az egyben szovjet-orosz. Tehát nagyon hasonlóan gondolkodnak egyébként az aktuális katonai kérdésekről, problémákról, meg ezek megoldásáról a mostani orosz katonai szakértők, meg Zaluzsnyi is. Maga Zaluzsnyi is ugye ebben a rendszerben szocializálódott, azt mondta is a Time magazinnak egy másik interjúban, hogy lényegében ő a szovjet hadtudományon nőtt fel, és meggyőződés, hogy a hadtudomány továbbra is teljes egészében Oroszországban található. Tehát egy olyan Szirszkij esetében még inkább, hiszen ő 86-ban végzett a moszkvai összfegyvernemi parancsnoki iskolában, főiskolán, tehát ő is magába szívta a szovjet hadtudományt. Tehát nagyon hasonlóan gondolkodnak, ismerik is egyébként a szemben álló felet, olyannyira, hogy személyek tekintetében is ismerik, főleg Szirszkij egyébként, aki mondom Moszkvában tanult. Tehát ezek hadtudományi elemzések, nem tudom, hogy ukrán oldalon, ugye Szirszkij nem írogat ilyeneket, Zaluzsnyi írt ilyet, önmagában egyébként orosz oldalon nem szokatlan az, hogy vezetőbeosztású, akár a vezérkari főnök, mint Gerasimov ír tudományos cikkeket, vagy megírja a vezérkar, és ő aláírja ezeket. De ilyenkor, ha ennyire ismerik egymást, és ugyanazon a hadi gondolkodáson nőttek fel, akkor nagyjából tudniuk kell, hogy a másik mire készül, ha látják, hogy milyen képességei vannak kölcsönösen? Igen.
Igen, azt gondolom, hogy átlátja, nyilván Szirszky is jól ismeri az orosz doktrinát, harceljárásokat, és hát nyilván az ukránokat is ismerik. Ugye a probléma nyilván orosz nézőpontból az, hogy itt azért volt 7-8 év, amikor Ukrajna ott egy generáció lényegében felnőtt úgy, hogy ők már NATO sztenderdek szerinti gondolkodás, ugye nagyon sok mindent máshogy csinálnak az ukránok, sokkal nagyobb a harctéri autonómia például, ugye ez látható. Nagyon hatékony például az ukrán tűzvezetésnek ez az automatizált rendszere, a tüzérség alkalmazása. Nyilván ez az oroszoknak is feltűnik, nagyon sokat írnak erről egyébként, méltatják kifejezetten az ukrán megoldásokat például. De nyilván ismerik, főleg az ukránokról mondható el, azt gondolom jobban, hogy ők nagyon ismerik a szemben álló félnek a gondolkodását. De nyilván fontos azt látni, hogy nagyon élesen elválik egymástól, én azt gondolom, az orosz haderőnek a teljesítménye, a haderő gyakorlati alkalmazása attól, ahogy egyébként az orosz hadtudomány, hogy az orosz katonai gondolkodók gondolkodnak. Tehát egy nagyon gazdag, folytonos, nagyon különálló hadtudományi diszciplináról van szó orosz oldalon. Tehát amiket írnak, az sok tekintetben rendkívül futurisztikus sokszor, nagyon előremutató. Tehát az orosz hadelmélet, katonai gondolkodás, az nagyon sokszor ugye a nyugati katonai gondolkodás előtt jár, a képességet nem tudják mögé tenni. De úgy arra gondol például, hogy leírja a hadtudomány, hogy hogyan kell jól folyóharcot csinálni, meg hídfőállást kialakítani, azt védeni, és a gyakorlatban meg nem úgy csinálják, mert hiányzik hozzá valami? Igen. A koncepció szintjén nyilván ez nagyon... Nyilván van egy adott katonai probléma, itt a nyugati, orosz, ukrán katonai gondolkodók is érzékelik ezt a problémát, megoldásokat keresnek rá, és nagyon gyakran egyébként nagyon hasonló következtetésekre jutnak, hogy lehetne ezt megoldani. A megvalósíthatóság kérdésében viszont láthatóan ebben a háborúban sem az ukrán, sem az orosz fél nem tud kilépni ebből a helyzetről, ebből a fajta állóhadviselésből, mert egész egyszerűen a képességei, a kiképzettségi szint, a különböző fegyvernemek, szakcsapatok közti nagyon szoros együttműködés, ez nem olyan, ami ezt lehetővé tenni. Laikusok, fotel tábornokok szokták mondani, hogy az orosz hadtudománynak biztos része az, hogy mivel nagyon sok emberünk van, mindegy, hogy mennyi hal meg. Igaz ez valójában az orosz hadtudományra? Nem. Ugye ez az, ahogy a gyakorlatban látjuk működni az orosz haderőt. Valójában az orosz katonai gondolkodásban nyilván nincs nyoma ennek. Ugye ezért vannak mítoszok ezzel kapcsolatban, azt gondolom, hogyha megnézzük mondjuk a második világháborús történetírást, akkor itt évtizedeken keresztül tartotta például magát az a nézet, hogy itt az oroszok óriási létszembeli fölényben voltak a németekkel szemben, és lényegében itt a déltábornok, meg a nagy orosz paraszti tömegek voltak azok, akik legyőzték a Wehrmachtot. És nyilván ez azon alapult, hogy hosszú évtizedeken keresztül nyilván német forrásokhoz fértek hozzá. Amerikai kutatók is, a szovjet levéltárok azok nem voltak elérhetőek, és amint mondjuk ezek elérhetővé váltak, főleg a 70-es, 80-as, inkább 90-es évektől kezdve, akkor azért nagyon átgondolták, nagyon átfordult a történetírás a második világháború keleti hadszínterének történetével kapcsolatban is, és bizony kijött az, hogy itt orosz-szovjet részről ugye az a fajta mély hadviselésnek az elmélet, amit a két világháború között kidolgoztak, annak a sikeres végrehajtását láthattuk, és ez okozott olyan eredményeket. Tehát nagyon óvatosan kell, azt gondolom, következtetéseket levonni a mostani orosz-ukrán háború vonatkozásában is. Nyilván látjuk azt, hogy gyakorlatilag a tömeg, a tüzérségi tűz az, ami a manővert biztosítja orosz részről, de ezzel együtt azért a gondolkodáshoz ezt meghaladja. Tehát igen, a gondolkodásból nem vezethető le ez a fajta működési modell, amit az oroszok csinálnak. A gondolkodás tekintetében az az elem vezethető le, én azt gondolom, hogy igazából harcászati szinten nem gondolkodnak az oroszok abban, hogy itt nagy autonómia, nagyfokú autonómia kell mondjuk egy zászlóalj parancsnoknak. Ők abban hisznek, ugye ez a marxista, leninista gondolkodásnak a nyoma, hogy a háború objektív törvényei azok megismerhetők, ezeket alkalmazva pontosan ki lehet számolni az erőviszonyokat, tehát meg lehet azt határozni, hogy adott manőver, adott harctevékenység sikeres végrehajtásához mekkora erőfölény kell, figyelembe véve a saját meg az ellenség képességeit.
és ugye ezt a tűzön vízen keresztül végig kell vinni. Ezért van az, hogy nagyon sokszor ugye heteken keresztül próbálkoznak az oroszok a fronton valamivel, amiről kiderül már a második nap után, hogy nem működik, de beleragadnak ebbe, mert a felsőbb utasítás az az, hogy ezt végig kell vinni, mert ez a hadműveleti terv, ez így van kidolgozva, és ezt lehetséges végrehajtani, és nem veszik figyelembe azt, hogy egyébként harcászati szinten más lenne az észszerű döntés. A harcászati szinten, amikor kint a csatamezőn dőlnek el a dolgok, változott? Vagy ez a 2 éves háború változtatott a felek hozzáállásán? Az elején azt lehetett látni, míg a háború előtt, hogy nincs is már szükség nagy tankhadosztályokra, lejárt az idő, úgyis mindenhol beleragadnak. Aztán kiderült, hogy dehogy nincs szükség. Hogy milyen jók a helikopterek. Aztán kiderült, hogy vádról indítható, 10 annyiba kerülő rakétákkal le lehet őket szedni. Aztán, hogy hülyeség a drón. Aztán kiderült, hogy nem hülyeség a drón. Itt egy folyamatos adaptáció van, és mind a két fél tanul a másiktól. Én ugye főleg az orosz oldalról tudok mesélni, mert én orosz hadtudományi írásokat foglalkozok, ez a kutatási fókuszom. Itt ugye az a realitás, amivel nem számoltak az oroszok, de egyébként a nyugati katonai szakértők sem minden jel szerint, hogy ezek a technológiák, a drónok, az, hogy ugye transzparens, átlátható a harctér gyakorlatilag a különböző érzékelőknek köszönhetően, mert telepítve van egy csomó akusztikus, radarérzékelő, műholdas felderítés, drónok, egy időben több ezer drón van a levegőben ugye a frontvonal felett. Tehát ezek az állás, vagy a statikus hadviselést részesítik előnyben. Azt gondolom, hogy ez az, amivel nem számolt az orosz katonai gondolkodás a háborút megelőzően, hiszen a 80-as évektől kezdve, amikor bejött ugye tömegesen a precíziós fegyverek, csapásmérő képesség, az ezt lehetővé tevő információs technológia, kommunikációs vezetési rendszerek, akkor a szovjetek azt a következtetést vonták le, hogy a jövő szárazföldi hadviselés az egy nagyon gyors tempójú művelet lesz, ahol egy fragmentált harctéren fognak dandárszintű erők jellemzően találkozó harcot folytatni egymással. Tűz, csapás lesz a harctevékenység fő formája, gyors manőverek, és nem számoltak azzal, hogyha itt egy vele összemérhető, egymással összemérhető felek találják szembe magukat a harctéren, akkor ebből egy ilyen állás hadviselés alakulhat ki, egy nagyon statikus hadviselés, és át kell törni bizony megépített, megerődített védelmi rendszereken. Erre nem volt felkészülve a nyugati doktrína sem, tehát ugye ezt láttuk az ukrán ellentámadás során, és hát az oroszok sem tudnak ebből kilépni. Nyilván elméletileg látják, hogy lehetne ezt megoldani, a gyakorlat szintjén nem tudják végrehajtani ezt. A felek gondolkodásába a hátországra mért csapások, azok milyen súlyúak? Szintén fotelből könnyű azt elképzelni, hogyha Ukrajna rendszeresen átcsapna orosz területre, abból egy még intenzívebb háború volna. Oroszország rendszeresen csap a frontvonal mögé, és Ukrajna ezt viseli, meg védekezik ellene. Igen, hát ugye sokszor ugye az orosz párti kommentelők szokták elmondani, hogy az orosz haderőit félkézzel harcol Ukrajnában és hasonlók, ami nyilván nettó baromság. Valójában sok szempontból az ukrán hadvezetés keze van megkötve. Azért, mert azok a nagy hatótávolságú csapásmérő eszközök, amit például Ukrajna nyugattól kap, Atakams, meg más, ugye Taurus, amit most kapnak majd, Storm Shadow cirkáló rakéták, robotrepülők, tehát, hogy ezekhez az a kérés, elvárás társult a nyugat részéről, hogy orosz magterületek ellen nem vethetik be. Ugye a Krím az legitim célpont ebből a szempontból, hiszen nemzetközi jogilag Ukrajna területéhez tartozik, tehát az ott lévő orosz erőket tudják támadni, de mondjuk Belgorodot, meg más területeket ezekkel az eszközökkel nem tudnak támadni, ezért van az, hogy az ukránok ezeket saját építésű drónokkal veszik célba, tehát ilyen szempontból meg van kötve az ukránok keze. Ugye orosz oldalon nyilván nincs ilyen megkötés, a gondolkodás az ott van erről is egyébként, tehát van arról orosz hadtudományi írás, hogy lehet azt a problémát megoldani a úgynevezett demilitarizálás jegyében, hogy van egy nagyon komoly képességekkel rendelkező ország, hogy lehet annak a katonai-gazdasági potenciáját olyan kritikus mértékűre lecsökkenteni, hogy feladja az ellenállást, ne tudjon már további ellenállást kifejteni, méghozzá úgy, hogy egy koalíciós jellegű háborúban ugye ennek az ukrán hadipari
struktúrának egy jelentős része ki van szervezve az ukrán határokon túlra. Tehát a nyugat az, amelyik ellátja Ukrajnát, hadianyaggal, fegyverekkel, és nincs igazán mód arra nyilván, hogy ezeket megakadályozzák, hogy Ukrajnába jussanak. Nyilván nem opció az, hogy Lengyelországra csapást mérnek az oroszok, és erről megy a gondolkodás orosz oldalon, hogy lehet ezt a problémát megoldani. Nyilván ennek a részét képezi a stratégiai csapásmérések, hadipari létesítmények ellen, ez ugye folyik Ukrajnában, és részét képezi az, hogy meg kell bontani ennek a nemzetközi koalíciónak az Ukrajna mögötti egységét, az információs hadviselés, gazdasági kényszerítés és más nem katonai eszközöknek az eszköztárával. És ugye itt egy figyelemre méltó megállapítás például az, hogy önmagában a kritikus infrastruktúra támadása az nem gyengíti meg olyan kritikus mértékben a katonai-gazdasági potenciált, hogy feladja az ellenállást. Nyilván azt gondolom, hogy amikor erről értekeznek az orosz katonai szakértők, ez annak tudható be, hogy megpróbálták ezt. Tehát a tavaly téli események, azok kifejezetten ugye az orosz csapásmérések, az ukrán elektromos hálózati infrastruktúra elemeit vették célba, és nem véletlen azt gondolom, hogy most nem ezt látjuk, hanem kifejezetten olyan létesítményeket próbálnak pusztítani Ukrajna területén, amik valamilyen módon kapcsolódnak az ukrán hadiiparhoz, tehát nem a kritikus infrastruktúrát támadják, hiszen az elég reziliens, ahogy ezt mutatta a tavaly téli események, és elég könnyen helyreállítható, és tovább tudja folytatni az ellenállást Ukrajna. Hogy számolnak az orosz hadtudományban Ukrajna nyugati támogatásával? Mert ukrán oldalon Zaluzsnyi tábornok az írásaiban azt mondta, hogy saját hadiparra kell a lehető legnagyobb mértékben berendezkednünk, mert nem bizonyos a hosszú távú támogatás. Hát alapvetően ez az orosz percepció is. Az orosz percepció az, hogy nekik megvan a stratégiai türelmük egy ilyen elhúzódó háború megvívásához, nyilván a politikai vezetés adott, a politikai cél adott, az eszközök legalábbis az elkövetkező 1-2 évben, és majd erről beszélhetünk később, hogy milyen képességekkel rendelkezik Oroszország, azok rendelkezésre állnak ennek érvényesítéséhez. És hát a nyugati oldalról látják azokat a jeleket sajnos, hogy itt a nyugati katonai támogatás, a politikai támogatás az minthogyha megtörni látszana Ukrajna mögött. Nagy várakozások vannak feltehetően orosz részről, hogy mit hozhat egy Trump elnökség az Egyesült Államokban, és nyilván ez a gondolkodás szerves részét képezi, már a háborút megelőzően is, hiszen alapvetően az orosz haderő az egy NATO-val szembeni háborúra készül fel, hogy itt nyilván koalíciós partnerek vannak. Kiemelt helyen szerepel az ezekben az írásokban, hogy meg kell bontani a koalíciós partnerek közötti együttműködést, alá kell ásni, gyakorlatilag ki kell aknázni ezen országokon belüli társadalmi ellenállásokat, meg az ezen országok közötti lehetséges feszültségpontokat, és nyilván ezt próbálja nem teljesen hatékonytalanul valószínűleg az orosz információs hadviselési apparátus kihasználni. Arra van elméletük az oroszoknak, hogyha megnyerik a háborút 1-2-3 év múlva, akkor mihez fognak kezdeni Ukrajnával, vagy ez már a rendészettudomány feladata? Hát láthatóan tanácstalanok tekintetben az orosz katonai gondolkodók is. Ugye itt főleg a nácitlanítás, mint politikai cél, ennek az értelmezése, Ukrajnára való interpretálása az, ami feladja a leckét, hiszen hogyha a történelmi párhuzamból indulnak ki, ugye a Németországnak a szovjet megszállási zónáján van a nácitlanítással úgymond, akkor ugye azt látják, hogy ennek feltétele volna az, hogy Ukrajna egész területét meg kell szállni, az ellenállást el kell folytani, tehát nyilván Európa legnagyobb, Oroszországot nem számítva, legnagyobb területű országáról van szó. Erre egyszerűen nincs képesség orosz részről, hogy akkor mindenhova rendőrt állítani és pacifikálni ezt a területet. Viszont akár mekkora terület is marad meg Ukrajnából, azt ők továbbra is úgy fogják érzékelni orosz szempontból, hogy ez egy nyugati hídfő, és próbál majd a nyugat ezen keresztül destabilizálni Oroszországot. Tehát nyilván ez egy torz orosz percepció, meg ugye ez át van itatva propagandával, de ezzel együtt az, hogy nem látják, hogy lehetne ezt az egyenletet feloldani, az azt gondolom, hogy beszédes. Köszönöm szépen. Az elmúlt 1 órában Jóját Krisztián, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem John Lukács Intézet tudományos munkatársa volt az aréna vendége. A műsor elkészítésében Illis László felelős szerkesztő és Módos Márton főszerkesztő vett részt.
a beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, akkor kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, mert akkor a következő beszélgetést nem kell majd kutatni az interneten. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold. Nem csak vagyont, kockázatot is kezelünk 1994 óta.